Egyszerű DIY fali művészeti ötletek. Szeretnéd szebbé varázsolni a szobádat? Próbáljon egyszerű falfestést készíteni. Nem kell művésznek lend. Íme néhány szórakoztató ötlet. Először használjon leveleket és virágokat. Tedd papírra és fest körül őket. Távolítsa el őket a gyönyörű nyomat megtekintéséhez. Használhat gombokat is. Ragasszon színes gombokat egy papírra, hogy szórakoztató mintát vagy képet készítsen. Nagyon egyszerű és jól néz ki. Egy másik ötlet a karakterláncok használata. Mártsa be a szálakat festékbe, majd nyomja be őket két oldal közé. Húzza ki őket érdekes vonalak és minták létrehozásához. Végezetül készíts művészetet szavakkal. Válassz egy szót, amely jelent neked valamit. Írd le szépen papírra. Ezután festse vagy rajzolja köré. Ez személyes megjelenést kölcsönöz szobájának. Próbálja ki ezeket az ötleteket saját falfestmény elkészítéséhez. Ez egy szórakoztató módja annak, hogy megváltoztassa a szobáját. És te magad készítetted.